Üdvözlök mindenkit! Ismételten itt vagyunk a Farming Simulator 2017-ben. Az előző részben elég gyorsan abba hagytunk mindent. Méghozzá azért, mert nem volt nagyon sok kedvem a játékhoz. És gyűjtögetni kezdtük ezeket a cuccokat. A aranyrögöket, ugye? Na, valakit már zavarok az úton. Akkor mit is csináltunk? Ugye? Azt mondták, hogy nagyon meg fogom szívni, mert nagyon sok helyen nagyon magasan van fönn a... maga a... micsoda ez? A... aranyrög. Többek között itt is. Én kérek elnézést, hogy ilyen bunkó paraszt vagyok. De igen, kérem szépen. Itt van a szatellit mellett. És hát ez így nagyon nem jó. Milyen szépen néz ki a környék? Nem is vettem észre eddig. Na, mozogjunk egy kicsit. Környéken egyébként elég sokat összeszedtem, majd mindjárt megnézzük a nagy térképet. Lámpánk nincs, mert az luxus. Lámpa az marad. Inkább jobbra van, mint balra. Várjál, mert most ez becsapós lesz. Várjál, most fönn van, vagy lent van? Hát lent nincs. Ez biztos. Oszlop. Ott van a kis hamis. Tegyük is föl. Nagyon jó. Olyan szépen beparkoltam ide. Na, és ugye arról van szó, hogy most igen sok részen keresztül, hát remélhetőleg még maximum egy, de egynél már nem több részen keresztül. Azzal fogok foglalkozni, hogy összegyűjtsöm itten a környékről a izét. Mi ez? Aranyrögöt, hiszen ha ezt összeszedem, akkor lesz egy csomó lóvém. És akkor viszont bele tudunk vágni mindenbe. Na már most. A környéken van valahol egy aranyrög. Emléletleg rajta állok. Ez nem jelenthet mást, mint az, hogy itt van eldugva a fűbe. Tehát ezt nem is lehet látni. Na nézzük meg azt, ami arra van. Van mindenféle random házikó. Meg ilyenek. Meg egy csomó kocsi. Nem tudom, hogy ilyen kocsik voltak eddig is benne a játékban, de... de biztos. Valami kunyhó egy csomó cucca. Mindent meg lehet emelgetni, és itt van a szemét között. Kis aranyrög. Amúgy meg lehet fogni az aranyrögöt? Nem, azt nem. Na, hát ez eddig fantasztikus. Menjünk oda ahhoz akkor, ahhoz a ponthoz, ahol itt van még több. Nem tudom, hogy ez így hogy. Az a baj, hogy vannak egyes aranyrögök, amit alapból nehéz megtalálni. Túlmentem rajta. Nemhogy amúgy. Itt van a fa mellett. Ez egyébként tipikus, ezt mindig eljátsszák a játékkészítők, így lerakják a fa mellé, mert hogy az milyen király már. Ott van a hegyen. Ki kell menni amúgy oda majd a izéhez. A szigetre is ott is összeszedni, meg körülnézni, hogy ott mi van. Itt kell fölfele menni, gondolom a fa tövében lesz valahol. Ja nem, még itt, még nem itt. Elméletleg itt vagyunk. Ott van egy. Milyen szép hangja van. Így fölemeli.
Az a baj, hogy így távolról nem nagyon lehet látni. What? Itt van, nézd meg, alig lehet látni. Na, nézzük meg azt a szigetet, úszunk egy picit. Mert hogy amúgy bazi szépen néz ki a víz. Most gyakorlatilag tükörsima a víz felülete. Ez az úszás? Oké. Akkor jó. Éjszaka van, és nyugodt a víz. És ez is meg van csinálva. Befosok. Befosok. Emléletek, ahogy bejövök a szigetre, itt lennie kéne egynek. Jó, egyet fölvettem. Itt van a szélén, öcsém, itt jöttem el mellette. Jó, hát ezt fölvettük. Na, hát akkor megyünk tovább. Lámpa sosincs bekapcsolva, mert minek? Ez gyönyörű szép tovább menetel volt. Szerencsétlenek. Na, itt mi az anyám van? Ja, itt a fatelep. Hát itt összeszedjük, aztán megyünk tovább. Napadodik, kiugrom az ágyból. Ohó. Ohó. Guggolni nem lehet. Nem kell guggolni, mert ide hozták föl, nem? Na, bazd meg. Ez a beleakadunk mindenbe, ez nagyon idegesítő. Arra megyünk tovább, mert arra van a másik. Mi van ott a fönn a... ottan a... Megint ugyanaz, arról van szó egyébként, hogy bele tudjuk ide borítani, mi? Szóval, hogy a... malomtó. Szeretné a fát leadni, egyszerűen dob bele a malomtóba. A hosszú egyenes darabok több pénz jár, mint a rövid görbe fákér. Thank you. Thank you, Miss Tutorial. És itt van valamilyen ilyen vízterelő facuc, ami szerintem normál esetben elrohadna a picsába, de itt nem. Malomtó. Tehát lényegében megint ugyanúgy működik, mint az eddig működött, csak be kell dobálni oda nekünk a cuccot, és ő jól van. Sőt, szerintem itt meg lehet állni kamionnal ez a kijelölt cucc, és itt meg így leadni. Lábát azt kapcsolunk, mert az fontos. Tehát megyünk szembe, itt van egy terület. Megint van valamilyen beöntős cucc. Ja, igen, ezt éreztem, hogy itt lesz. A vasútra nem érdemes rámenni. De hogy nem olyan érdemes, mint állat. Na, hát akkor először is megyünk tovább a vasút mellett. Itt is lehet valamit leadni. Ameddig csak engedi a dolog. Ez a megállás, ez valami istentelen durva, tehát hogy így... milyen szép épületek egyébként. Nem tudom, mi ez a környék. Lemerem fogadni, pont itt van fönn a lépcsőn. Nem. Érdekes. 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 Benne a ládában. Jó, hát ez se rossz. Tök szép az épület. Lényegében. Hát itt a sin, nem fizetődő rohangálni. De itt szoktam eljönni, emellett. De nézd meg, hogy nyomja neki. El is ütött. És még dudál is a parasztja amúgy, hogyha úgy tartja kedve.
Na, most már nem kell lámpa, mert most már látunk. Érdemes a vasúton szétnézni. De megijedtem, azt hittem, hogy jönnek. De az csak egy híd. Na, hát... igen, a villanyoszlopokat szeretjük, csak nem ennyire. Belülről egyébként könnyebb irányítani a kocsit, mint kívülről. Elméletileg itt, hogyha balra fordulok, ami jobbra volt. Megint az irány érzékem az 100%-on van. Na jó, menjünk innen ki. Tedd be hátra, és menjünk egyel visszább. Itt ezt a rögös fost, ezt nem fogom tudni kikerülni. És ha itt följövök. Ez varázslatos, ez egy terepjáró hülye gyerek. Elméletileg rajta állok, érted? Na most ezt magyarázd meg. Itt van, érted? És ennyire nem látszik a fűtő. Ez komoly. Komoly szinteken eltakarja a fű ezeket a cuccokat. Az a baj, nem csillog. Pedig fullon van a grafika, tehát alapból nincs meg csillálva úgy, hogy csillogjon. Lehet, hogy ez a baj, amúgy, hogy fullon van a grafika és nagyon szép a fű. Lehet, hogy ki kell kapcsolni a füvet. Nem igaz, itt van valahol. Így hátha. Nem. Itt van, csezd meg. Tehát az a gond, hogy egyáltalán nem lehet semmilyen módszerrel rávilágítani. Szó szerint rávilágítani. Hogy hol van. És így a térkép alapján próbálom bepozícionálni. Most is fölvettem így full véletlen. De ki az a... Tehát így... Na mindegy. Hol van? Itt van, látod, és rohadtul nem látszik. Mindjárt megnyitjuk a nagy térképet, nem tudom hánynál járunk, de szerintem már mindjárt 50-nél. Az előbb kiírta, csak eltűnt gyorsan, és nem vettem észre. Amúgy rohadt nagy a pálya. Tehát úgy mellékesen. Na hát, fönt van még egy csomó, és akkor út arrafele, ahogy jövünk majd lefele, az úgy majd adni fogja nekünk, hogy merre kell menni. Az a baj, hogy... alapvetően elég sok idő, míg én ezt összeszedem. A térképtől nem láttam a fát amúgy. De elég sok idő, míg én ezt összeszedem. De alapvetően nem egy nagy dolog. Így van. Na merre van itt a dolgok? Most is felvettem. Na már 65-nél járunk, bocsánat, nem is izénél. Nyomjunk már egy olyat, hogy 5-ös. Legalább van valami értelme a dolognak. Ugratás, forever. Eddig ennyit ért a zene. Ott van. Most legalább láttam. Mert éjszaka világítanak a lámpák. De ez csak elmélet. Itt van a ház háta mögött. Itt megnyomja a zászló neki, mint őrült. Itt megy a zene. Kis finoman. Hogy itt balra. Már ki van kövezve oldalt. És van valami fakunyhó, mindjárt körülnézünk. Az mi az iskola?
Mi az iskola? Nem is komoly, ki van ide dobva egy játékgép? Öcsém. Van akik dolgok, amiket nem értek. Erre fele van. Itt van a gombák alatt. Itt jöttem el mellett a játékgéphez, tehát hogy... Na mindegy. Ez itt lesz valahol, szerintem fönt. Ez, hogy mindennek neki megyek és fölmegy rá, ez egy kicsit zavaró. Igen, itt van fönt. Lámpás. Lámpás, please. Na mindegy, leszarom. Ott lesz akkor hátul. Na menjünk erre fele akkor. Itt egy kicsit, hogy mondjam, nem lesz egyszerű a közlekedés, mert... eléggé hegyes halom. Ez ugye hegyes halom, ugye ez? Úristen, közlekedés! Na látod, ezért kell nézni szét az úton, mert megijedt tőlük. Ezt elütöd őket. Ugye ez itt van valahol. Milyen jó ez a rugózásos kocsis. Na, megvan még a lámpásom? Meg hát, nagyon jó. Na, megy ez, öcsém, terepjáró. De nekünk nem erre kell menni, nekünk erre kell menni. De ez mi? Ugye meglepi lesz. Ú, öcsém, de még mekkora meglepi. Befosok, ezek után még mindig megvan a cucc. Na, itt meg van valami gát, vagy ott már van bicikli, ezt látom. Nagyon jó. Kerti lámpától kezdve, székek. Hú, ja, ezt így ennyi. Ennek túl nehéz a súlya. Hát igen, volt egy széketek, baszki. És akkor itt mi a helyzet? Ez ilyen rohadt nagy. És itt kéne lenni valahol, mi? Ez a fel tudok ugrani rá, de nem tudok tőle mozdulni dolog, ez nagyon nem tetszik nekem. És itt van az aranyrög. Na, zsír. Annyi, hogy most föl kéne valahogy menni. Megy az. Ja nem, lefele kéne menni. Hát akkor nyomjuk. Nekem semmi nem akadály. Még hogy ez a kis hegy. Öcsém. Íj. Na most lehet, hogy elhagyjuk a lámpást. Öcsém, még be is parkoltam. Hol a lámpás? Lehet, hogy elhagytuk. És mondja, itt lesz valahol. Jó, nem itt. Miért van az, hogy bele akarok minden falba? Tehát nem ez a normális izé, kis zászló. Nem ez a normális dolog, hogy úgy tapad hozzá. Tehát, hogy így tapadok hozzá, nem pedig ilyesmi. De tök jó, hogy vannak ilyen kocsik, és elég jól néznek ki most már. Kár, hogy nincs egyébként rendesen megcsinálva. Hogy így be lehessen szállni, meg ilyenek. Transformátor, hú, de utálom egyébként ezeket. Na, azt mondja. Tolassunk vissza. Átmegyünk a hídon. És akkor átmegyünk a hídon. Erre úgy nézzük meg, mi merre vagyunk. Igen, majd most még fölmegyünk és itt összeszedjük ezeket a dolgokat. De jó, egyébként működik a tükör meg minden. Csak én nem vezetek normálisan. Ja, meg amúgy így a térkép nem nagyon van meg.
Vagy megint fönn van. Vagy megint csak szivat. Ez itt most fönn lesz. Hát ez mondom neked. Majd balra. Hát a sineken. Jó, ez. Mindjárt meg lesz az összes. Nem tudom, hol tartunk. Még rohadt sok van hátra, mert azért 105 összeszedni, ez nem 2 perc. Ezt megtanultam az FS15-ből is. Megígértem, hogy összeszedem, aztán utána még lesz valami más. Hát nem lesz más, mert ugye az FS15-ben nem volt más, mert olyan rohadt sokáig tartott összeszedni. Még úgy is, hogy térkép mutatja meg, hogy mi van. Ez ami hihetetlen. Itt van. A kocsi az nagyon-nagyon adja neki itt a terepet. Én csodálom egyébként, hogy még nem akadtunk le. De majd most. Komolyan nem tudom, mit kap ez a szerencsétlen. Nagyon helyes. Szóval a sínen átmegyünk, az már megy. Állj már meg! Milyen vagány pillanatok ezek, így megáll. Megvan állva a kocsi. Megvan állva, ú, de jó. Megálltunk a kocsival. Ahhoz képest jó nagy a pálya. Leginkább azért is jó. És most azért nem farmozunk meg, azért nem foglalkozok az egészen, mert mínusz 38 ezerben vagyok, így időben is. Azért, mert hogyha ezt összeszedem szépen, ezek után nem lesz több probléma, és veszek nagy gépeket, azt tudunk vele majd dolgozni. De nem tudom, tehát hogyha nem lenne segítség, szerintem életemben nem találnám meg ezeket a cuccokat. Ez tuti. Mi a fasz? De hegyes völgy, és itt ez a hely. Van benzinkút, lehet, hogy be kéne menni. 77. És akkor várjál, mert most itt fönt 9-essel megnyom, akkor kiadjunk egyet, hogyha nem megyünk vissza érte. Úgyhogy visszamegyünk egyért, és utána folytatjuk innen tovább. Hát nézd meg, ma beesteredett. Hát igen, ez nem volt nagy cucc. Nézd meg, hú, de felkapcsoltak a lámpák. Így kell amúgy kifordulni a másik elé, így van. Mr. Kressz. Kurva szép lett a játék, és nagyon jól fut. Tehát gyakorlatilag a fénykezelése a 15-ben, az ami hihetetlen fos a játéknak. Tehát annyira... Tehát egyáltalán nincs gyakorlatilag... Mondjuk azt, hogy nincs is benne fénykezelés. Tehát, vagy legalábbis ami van, az egy borzalom. Az egy borzadály, az egy fos. Jó néz ki egyébként ott is a játék, mert nem néz ki az se rosszul. De az valami hihetetlenül fos. Itt... Minden lámpa világít, minden meg van csinálva szépen. Hát elméletileg itt van valahol. Nézd meg, még a zseblámpa is világít, öcsém, és én ezt elviszem magammal. Miért rejted el? Hát vágod? Felemelem, csezd meg a zseblámpát, ide viszem a kocsihoz. Ide viszem a kocsihoz, azt rá tudok vele világítani. Hát ez mi az anyám már, te? Berakom, csezd meg ide a csomagtartóba, azt hagy világítson ott. Milyen érdekes. Igen, itt van egyébként az izé. Aranyrög. Ha beszállok a kocsiba, mögöttem meg a zseblámpa itt fog csúszkálni. Ú, de érdekes, világít hátulról a fény. Durva. A táblát ezt ki lehet dönteni. Azért világít a lámpa, befosok.
Mondjuk össze-vissza a kocsin keresztül, de érted? Akkor is. Na itt már volt probléma, mert itt fönn van ezen a szaron. Nem lehet felugrálni, tehát hogy így... Nem tudom, ki gondolta azt, hogy ez majd így menni fog. Fel lehet ugrálni, befosok. Tévedtem, bocsász. Gravitáció az érdekes. Lámpám megvan? Még megvan. Nagyon jó. Nem erre megyünk most. Mink jobbra. Csúszunk. Zseblámpával mi van? Érdekes, most nem világít sehova. Gyors mozgás, ezt lehet, hogy nem követi le. Itt van öcsém. Kurva nagy. Jó, és itt meg is érkeztünk a következő kiszemelt célpontunkhoz. Itt van. 82. Már, hát szerintem ezt most már a hatodik asszakat befejezem. Azt mondja, még arra fölfelé nagyon sok van, úgyhogy menjünk arra. Ugrál a lámpa mögöttem. Nézd meg, világít át a kocsin keresztül. Mehetnék vele így az erdőbe, befosok. Na, de nekem hát ugye van kézilámpám. Ugye, ami nálam van rögtön. Úgyhogy nincs ilyesmire szükség, de amúgy az jó, mert hogyha van ilyen álló lámpa, akkor így fölpakolom a kocsira, összegyűjtöm itt a környéken. De hát ezt kocsival kéne megcsinálni. Lejövök itt jobbra. Most kivételesen jól mondtam, hogy jobbra. Ott valami világít. Mindjárt megnézzük, mi az anyám világított. Mi is világítok. Hát, hogy nincsenek benne állatok, tényleg. Amit hiányolok, az élővilág. Mert hogy oké, hogy fák meg növények vannak, de ízék nincsenek. Állatok. Na, azt hiányolom még a játékból. Ez világít itt, ez mi az anyám itt? Úgyhogy itt is van egy zseblámpa. Ez a zseblámpa világított itt. Arra van a kocsi. Ops, elejtettem. Hol van? Lehet, hogy átesett a pályán. Ez átesett a pályán. Hát ennek nagyon örülök. Nem baj. Attól függetlenül nagyon jó. Nézd meg, és ez másik lámpa az itt marad bent. Úgy csúszkál, meg úgy repül. Beszarok. Hát ez kurva jó. Menjünk arra. Mi van, zseblámpa? Hogy bírod? Na, mindenki kiszabadultunk. Ez egy pont rám világít. Ugye balra. De valahogy ki kéne menni. Egyenesen arra.
Ó, hát ez megvan. És ugye itt kell valahol megállni. Zseblámpa. Még mindig fel van, beszarok. És itt állunk rajta, öcsém. De mit kaptam el? Egy fát. Nézzük meg, merre kell menni. Na, igazándiból, ha megnézzük, akkor a városban maradtak ilyen cuccok, és az ötös föld ez valami irtó nagy. A városban maradtak cuccok, meg így a farm körül van kettő még, meg ott a vonat állomásnál, ahol a két vonat találkozik ott. Nagyon jó. Akkor hova menjünk most? Szerintem bemegyünk a farmunkhoz. Azt hiszem. Zseblámpa az még mindig nyomja neki. Na majd most már nem, de. Bemegyünk a farmunkhoz, itt is van egy. Amúgy készülnek a termények, meg minden. Csak hát ugye most nem arról van szó. Kő mögött lesz szerintem. Alapvetően itt van, csak nem látni a fűtől. Hú, meg kozos már a kocsi. Hát megy a zseblámpa jobbra-balra, de most már ki van kapcsolva. Ja, ez a sok pötty, ez a gépeim. Vannak itt mindenféle dolgok elhagyva. Merre van itt a másik? Erre, a tyúkoknál. Megint. Most már lassabban megyek, öcsém, mert ezt nem lehet bírni. Vannak tojások, azt látom. Csak hogy akkor valami történjen is, ott az aranyrög. Tojás. Ezt nem értem, hogy miért azt írja ki plusz egy, mikor fölvettem vagy tizet. Ú, na ez most nagyon durva ez a forgás, amit itt tolok. Na menjünk csak ide. De milyen jó ez a csűr, meg minden. Ha leoffolnám a térképet, amit lehet, akkor csinálnék róla egy print screen, csak nem tudom, hogy hogy kell. Most. Úgyhogy, fuck you. Úgyhogy nem csinálok róla egyet. De ez lesz az index kép. Na, menjél jobbra, balra, hátra, vissza. Nyissuk meg a térképet. Miért villogok? Van nálam tojás, mi? Azt a rohadt anyja, mekkora! Pá, pá, pá. De milyen jó ez a zene amúgy egyébként. Kedvencem. Az a baj, hogy copyrightos, úgyhogy nem hallgatjuk sokáig. Egyesek nem tudják, de ha elnyomja a traktor zaja izét, a zenét, akkor azért nem nagyon jelez be a YouTube. Viszont így halkan lehet hallgatni. Viszont oda kell figyelni, mert azért ez nem olyan buli. Na, szóval itt megyünk tovább a sinen, illetve hát nem a sinen, hanem úgy egyenesen át mindenen. Ú, de kukorica, ó, hülye napraforgó, ez az új cucc, majd azt is fogunk ültetni egyébként, csak még nem jutottunk el odáig. Na, nézzünk csak körül. Emléletleg rajta állok, érted? Tehát, hogy annyira rajta állok, hogy befostam. Ott van, érted? És most jelent meg. A vödörben van mi. Lover? Lover, please? No lover? Nem, úgy ebben nem is lehet benne, miért lenne benne? Itt van. Nem tudom, nekem ez a pálya egyébként alapvetően nagyon tetszik. Meg amúgy rohadt jól néz ki a játék is. Nézzétek meg ezeket az épületeket. Fasz nem látszik messziről, de amikor közel jövök hozzá, és ilyen szép éles lesz, meg tesz rá még ilyen plusz cuccot. Na, és itt van problém, mert szerintem oda föl kéne mennem. Ja. Itt körül tudunk nézni. A víz az nagyon király amúgy. Sokkal, tehát tényleg eszméletlenül jobb lett a játék. Eszméletlen sokkal lett több a játék. Is van ez, meg az. Ó, zseblámpa, mindjárt viszek még egyet a kocsira.
Na itt hol az anyámban van ez? Azt tudjuk, hogy itt van egy zseblámpa. Hát én átbagolok mindenen. Úgy ez nem bug, csak kicsit fos. Igen. Fincsi. Egyesek kérdezték, hogy hol lehet összegyűjteni az aranyrögöket, nem mondanám el? Hát mondom, nem mondom el, mert most összeszedem, tehát hogy nem elmondom, hanem itt van. Ha futok, akkor nem ejtem el a zseblámpát. Remélem nem. Éjszaka majd jól jön. Tök jó egyébként. Maga a grafikus motor egyébként ezzel az új fénykezeléssel, meg egy csomó mindent kijavítottak benne. És így most már lehet ilyen modelleket emelgetni, mert ilyen jól kezel mindent. Tehát gyakorlatilag a grafikus motort javították ki a grafikus motor készítők, azok ugye nem a játék készítői, hanem ugye egy izét használnak, egy grafikus motor, most már két zseblámpám van. Úgyhogy emiatt kiavultak egy olyan problémák, amikről nem a játék tehetett, hanem a grafikus motor, amit használt. Úgyhogy most már sokkal királyabb az egész game. És ez látszik. Nagyon sokat látszik, hogy javult a játék. És én nagyon örülök neki. Öcsém, már vezetni még mindig nem tudok, de ez majd elmúlik. Ide leparkírozunk. Persze, hogy így nem lehet egyébként leparkolni, de a víz az még mindig ránézek, és így megbasz. Már elnézést a kifejezésért, de igen. Nagyon jól néz ki. Kuk. Nehogy ránk dudáljon. Így szoktam én is parkolni az életbe. Fölvágom a verdát, azt csók. Na és itt hol van itt ilyen aranyrögöcske? Itt néztük, hogy hol van. Nem tudom. Vannak dolgok, amik túl nehezek. Forognak a muffinok, ez kurva jó. Oda hogy lehet följutni? Tudja, hogy ez fönn van. Nincs itt valahol zseblámpa? Ez túl nehéz. Alapvetően, ja. Ugye már ezt meg tudom emelni? Ez túl nehéz, igen. Ez túl nehéz, ezt én is értem. És ez is túl nehéz. De miért rakják oda föl? Nem is látom, az a baj. Tehát, hogy lehet, hogy nem is fönn van. Próbáljam megkeresni még egyszer. Na, azt mondja... Valahol itt van. Itt van fönt. Kell lesz hozzá a kocsi. A két zseblámpa az fontos. Tehát ezzel még mindig nem jutottam föl. Várjál. Wait a second, nem olyan egyszerű ez. Nagyon jó. Isten. Muffinra nem lehet felugrani? Forgó muffin. Itt van az aranyrög a kanóc alatt. De milyen király, megcsinálták a tetőt is, hogy tök jó legyen. Ide mondjuk elég sűrűn járok, mert itt adom le a terményt. Forgó muffinra akarok felugrani, engedj már oda. Engedj föl. Felugrottam, rohagy meg. Úgyhogy itt vagyunk a forgó muffinokon, körülnézhetünk a városba, istentelen nagy. Vagy falu, nem tudom. Meg a baromarcú, aki beparkolt ide a zebrára, járdára, mindegy. Szóval ide hordom leadni a terményt általában.
Nagyon jó. Na, azt mondjuk most letolatunk innen, és csinálunk egy 180-as fordulatot, mert ez itt tök jó volt, nem? A folyó mentén itt vannak dolgok. Oda nem megyünk már be kocsival, de mi, hogy álltál meg te? Arra kell menni. Ennyire tudom tájékozódni, hogy merre vagyunk. Érted? Már maga a szavak, amiket mondtam most egymás után sem voltak teljes mértékben értelmesek, nemhogy még amúgy. Két zseblámpa. Olyan diszkófény forever lesz mindjárt, beesteledik. Nyomom majd neki 42-vel. Amúgy 70-nel megy a Verda, legalább valami értelmes sebességet raktak a kocsinak. Hú, egyébként, hogyha nem figyelek oda, akkor odafigyelek. Na. Erre van. És gondolom valahol itt. De várjál, hol van az az itt? Egy úszik a vízen, vagy... A víz alatt van, vagy mi van? Nem, itt van ezen. De buzik. Na, és akkor most megnézzük, hogy hol van mégis mi. Kettő van még a városba. Nyomjuk neki. Azt mondja, szeretne nagy burgonya. Jó, nem érdekel a burgonya kereslet. Már mindjárt készen vagyunk, és a következő videótól rohadt sok gépet veszek. Legalábbis csak azokat, amik most így idulásnak fontosak, és tudunk vele valamit kezdeni. Összes cuccomat eladom. Ide jöttünk. Milyen szép megállás volt. Na, én ugyanazt mondom. Itt is föl kell ezt mászni, mert itt volt valahol a izé. És a legegyszerűbb fölmászás az itt van hátul. Nem tudom, miért van security cam amúgy. Ez ilyen baromarcok, mint én, nem másszanak föl. Igen, jó volt ez a zene is. Először erre a kis párkányra. Mondom, párkány, menjél föl! Menj már föl! Hát ilyen nincs. Már itt vagyok. Látjuk innen egyáltalán az aranyrögöt? Nem. Ez, hogy túl nehéz. Ne legyen már túl nehéz. Ez is túl nehéz. Adj már egy szemetet. Nagyon jó. Ez hülye. Ez is túl nehéz. Ez is túl nehéz. Beszarok. Minden túl nehéz. Azt mondja, túl nehéz, ez a szemétdoboz meg kiborítja, öcsém. Na, most hogy kivettük, most oda fellövöm. Mondom, ott maradsz, hülye gyerek. Maradjál már ott, légy szíves. Ez hülye. Befosok. A szemetet nem szállítunk, nem kukásautó ez. Á, rohagy meg, akkor is följövök. Valahogy föl kell ide jutni. Biztos, hogy föl lehet valahogy, csak nem így. Várjál már. Ha ide föl, ugrok. Ne, nem lehet átugrani arra az izére. Az a baj, nagyon hamar gravitálunk lefele.
Maradjunk annyiba, hogy innen nem nagyon lehet följutni. Itt ezt az egész polcot nem lehet elvenni. Egész polcot nem lehet elvenni. Itt elég sok ilyen párkány van, hát megpróbálom onnan. Most mint hogyha hangosabb lenne egyébként a zene, vagy lehet, hogy ez másik zene és azért hangosabb. Hogy idáig oké, de innen hova? Pisztolytáskába, abba. Menj már odébb. Még itt a zászló is baszkódik, beszarok. Ne baszkódjál már. Jók vagyunk. Most már nem. Nézd meg, nem is látom innen még mindig. Nem tudom, hogy ezt hogy gondolták, hogy hogy fogom elérni. Na, tedd belük percbe. Nézzük meg a másikat, hogy ez merre van. Az is ilyen rohadt magasan van. Na most bekapcsoltak a lámpák. Most ez diszkófény a csomagtartón. Szegényt elütöttük, mint a szar. Na igen, itt is van egy ilyen szuper épület. Meg itt fel kell jutni valahol. No, kérem szépen, szeretettel. Oda kellene följutni. Méghozzá valahogy. A zsebi lámpák nyomják itt. És innentől nem megyünk tovább. Dehogy nem. Hol van a izé? Itt van elméletleg. Most csak olyan szórakoztok velem? Jó, megvan. 99 per 100. És ugye nyomok egy ilyen kézit. Nyomok egy másik kanyart. Mennek a lámpák össze-vissza. Hát ez múlis. Nagyon muris. Nem itt kéne menni. Úton kéne menni. Öcsém. Nézd meg, hogy néz ki bazzeg a motorháztetőn az összes fény. Amikor így bementem az előbb közel. Állat. Zseblámpák azok itt repkednek. Na. Nézzünk körül, mert ez így nem jó. Valahol biztos be lehet menni. Biztos van valahol egy tuti feljárat. Én ezt próbálnám meg még egyszer. Itt már elég közel voltunk az igazsághoz. Erre felugrottam. De most megvolt, bazd meg, de most mégsem. Zseblámpák még világítanak a kocsin, bazd meg. Pofám leszek. Érted? Tehát így vagy fel, minden aranydögöt megkaptál,
És figyelem, méltó, 1 milliót érnek. Nagyon jó, megkaptuk az 1 milliót. És akkor most mondom el neked, hogy köszönöm szépen a figyelmet, a következő videóban elköltjük ezt a mennyiségű lóvét, és innen folytatom tovább. Köszi a figyelmet, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra, hogyha érdekel a videó, továbbá kipipálni, vagy a harangocska alatt, hogy kapjatok értesítést arról, hogyha feltöltök egy videót. Köszönöm szépen a figyelmet, szevasztok!